fotózom magam, azt hazudom neked, hogy jól megy a szekér. Vegyél meg tőlem egy online tanfolyamot, hogy eláruljam neked a nagy titkomat. A tengerparton ülök egy béredingben, bár a számlámon nincsen, már semmi sincsen. De te csak nézed a videón bárgyún, miközben hitelre vett álljon a szó. Én vagyok a császár, te meg a rabszolgageded a TikTokot reggeltől a boltba. Agyad, mint a szita, mindenbe veszel, a horgomra akadtál, ingyen etetsz meg. Én vagyok a császár, te meg a rabszolgageded a TikTokot reggeltől a boltba. Agyad, mint a szita, mindenbe veszel, a horgomra akadtál, ingyen etetsz meg. Pénzügyi guru vagyok, 21 évesen, bár anyám tart el otthon, még szépen a kriptóról dumálod a gördek, de újgom a sok naív követőt naponta butiton. Küldjed a lájkom, ennek osztás, fölnyörök, hogy a zsebem nette még nagyobbra tömje a luxus életem.